Óvodai nevelési étkezdés, Rumikub tábor, elismerés a kórház dolgozóinak, biztonságosabb közlekedésért. Jó estét kívánok! Önök a Nagykunsági Híradót, a Karcag Televízió napi hírműsorát látják. 2021. szeptember 9-én 18 óra 5 perckor. Gulyás Ferenc nével a Madarász Imre Egyesített Óvoda intézményvezetőjével a Kúten úti óvodában tartott tanévnyitó értekezleten beszélgettünk az új nevelési évről. A tanévnyitó értekezleten megfogalmazzák azokat a feladatokat, amelyek előttük állnak és számba veszik az eddig elért eredményt, programot, amit szeretnének megőrizni és idén is megvalósítani. Ilyenkor megfogalmazzuk a célkitűzéseinket, megfogalmazzuk azokat a feladatokat, amelyek előttünk állnak, és számba vesszük mindazt az eredményt, amit eddig elértünk, amelyeket szeretnénk megőrizni, és minden olyan programot, amelyet nagyon szeretnénk ebben az évben most már szülőkkel közösen megvalósítani. Az idejében nagy kihívás, hogy a jelenléti óvodai nevelést minél hosszabban fent tudják tartani. Az idei évben nagyon nagy kihívás lesz számunkra, hogy a jelenléti óvodai nevelést minél hosszabban fent tudjuk tartani, hiszen itt ugye tudjuk, hogy a járványügyi helyzet az ebben az évben is várhatóan folytatódni fog, és ennek tükrében azért nagy figyelmet kell, hogy fordítsunk arra, hogy a tehetséggondozó programjaink meg tudjanak valósulni, meg tudjuk valósítani a tavaly elmaradt ovigálánkat, ősszel elindítsuk azokat a programjainkat, amelyek nagy intézményi szintű rendezvényeink, az Ügyeskedj a kerékpároddal szeptember végén, a Kejfej Jancsi játékos sorversenyünk, úgyhogy most ezek köré fonjuk a nevelésünket, és hát egy picikét az előttünk álló szervezési feladatok és szervezeti átalakulás köré. Ebben az évben 29 óvodai csoport indult a 9 óvodában. Ebben az évben 29 óvodai csoportban indítjuk a nevelési évet a 9 óvodánkban. Óvodapedagógusi létszámunkat tekintve azt tudom mondani, hogy 6 új friss diplomás óvodapedagógusunk fog kezdeni szeptember 1-én, úgyhogy ez nagyon nagy öröm számunkra. Nagy feladat lesz az, hogy az új óvodapedagógusainkat segítsük abba, hogy beilleszkedjenek a nevelőközösségünkbe, a szervezeti kultúrát megismerjék, átvegyék a hagyományainkat, működtessük a 10 szakmai munkaközösségünket, és azokra a feladatokra készüljünk, amelyek ebben az évben is előttünk állnak, így az Oktatási Hivatal bázisintézményi programjaira, az őszi és tavaszi időszakra bemutató foglalkozásokkal készülünk. Hát nagyon bízunk benne, hogy ezek nem online fognak megvalósulni, mint a tavalyi évben, bár nagyon nagy öröm számomra, hogy az óvodapedagógusaink digitális kompetenciája olyan szinten van, hogy ebben a formában is meg tudtuk valósítani, és nagyon sokan megtekinthették a nevelőmunkát, a nevelőgyakorlatunkat ebben a keretekben is. Kiemelt feladat a zöld óvodák jó gyakorlatait továbbvinni. Nagyon kiemelt feladatnak gondoljuk a zöld óvodáinknak a jó gyakorlatait, a gyakorlatok továbbfejlesztését, a környezettudatos nevelést, fejlesztést, és a tehetséggondozó programjainkat szeretnénk továbbvinni, hiszen most befejeződött a Nemzeti Tehetségprogram támogatásával 8 projektünk az elmúlt nevelési évben. Most újabb pályázati projekteket készítettünk el a nyár folyamán 7 program keretében, illetve az óvodai tehetségműhelyek, azok több mint 20 műhely alakul a 21-22-es nevelési évben is, és ezek felölelik valamennyi tehetségterületet, és hát a régi műhelyvezetők mellett most az új kolléganők közül is bekapcsolódnak ebbe a tevékenységbe is. Több mint 20 tehetségműhely alakult. Felölelik valamennyi tehetségterületet, a régi műhelyvezetők mellett az új kollégák is bekapcsolódnak ebbe a tevékenységbe is. Egy kolléganőm van, aki pedagógiai asszisztensként
tevékenykedett, vagy tevékenykedik még a napokban, és ő most harmadéves főiskolai hallgatóként levelezőképzés keretében szerezte meg az óvodapedagógusi diplomát, úgyhogy ő már ismeri a környezetet, bár volt és lesz is az óvodapedagógusok között is intézmények közötti áthelyezésekre sor kerül, illetve hát ezek elsősorban a személyes és a nevelőtestületi kérések találkozásaiból adódtak, úgyhogy igyekeztünk olyan feltételeket teremteni az óvodájainkban, hogy a beszoktatás folyamata, hiszen az új gyermekek fogadása az egy kiemelt feladatunk lesz a következő hetekben, hogy ez zökkenőmentes legyen, minél inkább tudjuk segíteni és támogatni a egyrészt a bölcsödéből, másrészt az otthonról érkező gyermekeknek azt a érzelmi, nyugodt, kiegyensúlyozott hangulatot, amiben ők néhány nap alatt, néhány hét alatt elfogadják az óvodai környezetet, megszokják és örömmel vesznek részt itt az óvodai tevékenységekben, elsősorban a felnőttekkel, de a társaikkal is. Elkészültek azok a fejlesztések is, amelyek be voltak ütemezve a nyári időszakra. A csoportszobák festésén és tisztasági meszeléseken túl nagyobb volumenű fejlesztések is megvalósultak. A csoportszobák festésén és tisztasági meszeléseken túl nagyobb volumenű fejlesztések is megvalósultak az óvodájainkban. Itt most a Kuthenúti óvoda udvarán még éppen az utolsó simításokat végzik a fűtőkarbantartó munkatársaim. Az udvari játékok alatti esésvédelem cseréje történt meg gumiburkolatra, valamint a szimovodának, két csoportszobájának a padlózat cseréje történt meg laminált padlóra, úgyhogy illetve ajtócserével. Emellett megszépültek az óvodákba azok a udvari mesefalak, amelyeket vagy szülők, vagy óvonénik festettek a korábbi években, és most egy friss átfestéssel ezek újból élénk színűvé váltak, és várják a kisobvisainkat. A Dériné Kulturális Központ az Akácliget Gyógy és Strandfürdőben rendezte meg az idei Rumi Kup táborát, mely Karca Kupa versennyel zárult. A részletekről Kovácsné Kerekes Katalin klubvezetőt kérdeztük. A második Rummi Klub táborba érkeztek vendégek Budapestről, Egerből, Felsőtárkányból, Kabáról, és a karcagi Rummi Klub csapattagok is itt vannak, akik remélhetőleg szép eredményeket érnek el. Tudás is és szerencse is kell az eredményes játékhoz. Ez a játék, ez a táblás römi játék, vagy römi kab játék a rabló römi kártyajátékhoz hasonló. Kövekkel játszuk, négy színből van a táblán két-két sorozat, 1-től 13-ig számozva, és a két joker terceket kell minimálisan kirakni, vagy sorokat, vagy csoportokat. A sorok azonos színű kövekből állnak, és 1-től 13-ig bármilyen sorrendben lehetnek a számok, de legalább háromnak kell lenni. A másik pedig a csoportok alkotása, ott pedig különböző színűnek, de egyforma értékűnek kell lenni a kártyáknak, például, vagy a köveknek. Például 3-13-assal már lehet egy tercet alkotni, 30-al lehet belépni a játékba, és utána lehet rabolni, összetenni, széthúzni a már lent lévő köveket, és egy perc az egy alkalommal a játékra fordítható idő, gondolkodási és operációs vagy manipulációs idő. A versenyen most iskolások nem voltak, csak felnőttek, de az októberben tervezett harmadik Rummi Kub Karca Kupára már jönnek a fiatalabb gyerekek a nagymamákkal együtt. Az egyik tábor lakó Meridian tornát tartott minden reggel a medence partján. Agó Zsuzsa vezetésével városismereti sétán vettek részt az érdeklődők, illetve a múzeumot is meglátogatták. Holnapi napon a lombkorona sétányra látogatunk majd el. Első este az mindig az érkezés estéjén szalonnasütés van, és vidám nótázással zártuk a napot. Ezen kívül nagyon szeretik a vendégeink a gyógyfürdő szolgáltatásait. Van, aki reggel egy órás úszással kezdi a napot, ülnek a melegvízbe, a fájó ízületeket gyógyítgatják. Nagyon tetszik nekik az új rendezvényközpont, hogy itt méltó körülmények között tudunk gyakorolni, hiszen két évvel ezelőtt még a füvön sátorban voltunk kint, por volt, meleg volt, itt meg fantasztikus körülmények között lehetünk, és ennek nagyon-nagyon örülünk. Kulcsár Sándor játékmestert az országos Rummi Kup hálózatról kérdeztük.
Büszkén elmondhatom, hogy most már 27 klubban játszanak országszerte. Nagyon sok városban, dominánsan természetesen Budapestben, ahol a második kerületben, negyedik kerületben, ötödik kerületben, 16. kerületben, 14. kerületben, most csak úgy hirtelenjében, ami eszembe jutott. Budapest környékén is, Kerepesen például játszanak, Karcagon, Kabán, 27 klub. A játék sajátossága, a jelmondata, hogy a családot összehozza. Ez egy olyan játék, ami több generációnak ad időtöltési lehetőséget. Mi úgy szoktuk tesztelni, hogy aki már el tud számolni 1-től 15-ig egyesével és 15-től 1-ig visszafelé, az már tud játszani, illetve hát a korosztályt nézem, aki még el tud számolni 1-től 15-ig, az is tud játszani. Nagyon sok olyan játékunk van, ahol 4 generáció is játszik. Karcagon a verseny nagyjai is itt vannak, akik már tényleg sokat nyertek, bár a szakember szerint ez részben tudás alapú játék, de nagyon sok függ attól, hogy aznap ki milyen formában van. Én azt mondanám, hogy a nagyok is itt vannak természetesen, tehát próbálunk minden olyan versenyen megjelenni úgymond a nagyokkal, tehát akik már tényleg sokat nyertek. Bár én azt szoktam mondani, hogy ez részben tudás alapú játék, de nagyon sok függ attól, hogy éppen aznap milyen formában van. Tényleg nagyon-nagyon fontos az, hogy az agy karbantartásával tudjunk foglalkozni, lehet táncolni, lehet énekelni, lehet rejtvényt fejteni, de ebben a játékban az a gyönyörűség, hogy nincs két egyforma játék. Tehát ahogy a sakkot szokták mondani, hogy az a nagy gondolkodási játék, az egy lexikális játék, ha az ember tud 623 játékot visszaidézni, és akkor annak alapján dönteni, itt nincs ilyen. Tehát itt minden egyes játékban döntéseket kell hozni, még pedig 10-15 percen keresztül. 2019-ben, amikor még nem volt ez a járványhelyzet, 17 országos versenyen 1051 fő vett részt. Magyarországon egyre népszerűbb ez a játék. 5 éve egy klub, ma 17 van. A Karcagvárosi Önkormányzat képviselőtestülete ebben az évben a Karcagváros egészségügyi és szociális szolgálatáért díjat a város lakossága egészségügyi és szociális ellátása érdekében végzett kiemelkedő munkájuk elismeréseként a kórház dolgozóinak is adományozta. Nagyné László Erzsébettel, a Kátai Gábor Kórház főigazgatójával beszélgettünk, hiszen Jászhegyszentmihályi Szolnok megyei és Karcagvárosi Önkormányzat elismerését is megkapták most az ünnep alkalmából, hiszen láttuk, mindannyian is tapasztaltuk, hogy rengeteget dolgoztak a Covid idején a munkatársai. Nagyon nagy öröm számunkra, hogy így elismerik a munkánkat, a kollégák munkáját. Nem kis munka van hátunk mögött, jó. Nagyon nehéz volt ez a másfél év, úgy gondolom. Emberpróbáló volt, lélekpróbáló volt, és fizikai próbára is tette nyilván a kollégákat, hiszen senki nem kivétel, és jó maguk is többen elkapták a Covid járványt. Túl vagyunk rajta, túl vagyunk ezen az időszakon, nagyon sokat tanultunk belőle, úgy gondolom mindannyian. Az elvitathatatlan, úgy a díj tekintetében, mint a saját belső érzelmem tekintetében, hogy ez csapatmunka volt. Tehát ez az intézmény minden egyes dolgozójára szükség volt, úgy az orvosra, az ápolóra, aki odaállt az ágy mellé, az asszisztensekre, a járóbeteg szakrendelésen dolgozókra, mint akár a mosodába, a konyhán, az élelmezésen és a takarításon dolgozókra. Mindenkinek be kellett tartani ezt az új jogszabályi környezetet és a higiéniában is, mindenben olyan új dolgokhoz kellett alkalmazkodni, és átpakolni az épületet, visszapakolni az épületet, elhelyezni a betegeket is. Úgy gondolom, hogy minden egyes kollégámnak hálával és köszönettel tartozok azért, hogy ebben a nehéz helyzetben ilyen kitartóan helytálltak, és külön köszönöm a megyei önkormányzatnak és Karcagváros önkormányzatának, hogy mindkét helyen díjjal ismerték el a dolgozóink munkáját. Köszönjük szépen, és hát jó egészséget kívánunk minden dolgozónak, hiszen azért láthattuk az elmúlt hónapokban mi is, hogy sok civil szervezet, magánember is elismerve az önök megfeszített munkáját, azért a maga módján igyekezett támogatni, segíteni önöket.
Mi is nagyon szépen köszönjük mindenkinek a segítséget, az adományokat, a támogatásokat garantáltan arra fordítottuk, amire szükség volt. A dolgozóink kaptak minden egyes támogatást, és külön köszönjük az elismerést, és én is köszönöm minden kollégámnak, és nagyon jó egészséget kívánok a lakosságnak, mindenkinek, aki hozzánk fordul, és természetesen kollégáimnak is kitartást így a negyedik hullám előtt. A közlekedés biztonságosabbá tétele érdekében két körforgalom épül a 4-es számú főúton. A közlekedés biztonságosabbá tétele érdekében két körforgalom épül a 4-es számú főúton. Az egyik Fegyverneknél, a másik Karcagnál. A beruházás karcagi helyszínén egyeztetett F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő, Szepesi Tibor polgármester úr és dr. Rádi Norbert megyei rendőrfőkapitánya szakemberekkel. A Fegyverneki körforgalom kivitelezése hamarosan elkezdődik, a karcagi még tervezés alatt áll. Sokunk örömére a körforgalmak jelentősen növelik majd a két rendkívül forgalmas útszakasz közlekedés biztonságát, áll F. Kovács Sándor országgyűlési képviselő közleményében. Kedves nézőink, napi hírműsorunkat, a Nagykunsági Híradót látták. Riportjainkat újra megnézhetik internetes felületünkön a www.karcagtv.hu weblapon, vagy töltsék le a Karcag Média Centrum applikációnkat. Viszontlátásra!